Körülbelül ilyen 99-2000 táján kezdtem az aktív pályafutásomat. Az akkori két nagy domináns csapat, a FOP és a KO volt, és a KO-ból Kodiákkal összebarátkoztam, és megkértek, hogy csatlakozzak az EQ4 csapatához, Amfival. Amfi ekkor egyébként egy osztrák bajnok volt, többszörös osztrák bajnok, és egy hónapos erős felkészülés után elindultunk az EQ4-re, amit sikeresen meg is nyertünk. Itt robbantam gyakorlatilag be a Counter-Strike közösségbe, gyakorlatilag ilyen tök hirtelen. EQ-ról beszélünk, ez gyakorlatilag a VCG-nek az előfutára volt, tehát nagyjából ugyanazok szervezték. Ez volt az első olyan VCG, amit szerveztek Magyarországon, ami egy külföldi, ugye a koreai kvalifikációt való kijutást lehetett nyerni. A mi csoportunkban volt a Németország és Kanada, akik a legvégén, az egész tornának a végén az első és a második helyet szerezte meg, szóval esélyünk se volt. De a másik három csapat ellen viszonylag elég szoros meccset játszottunk, ha úgy vesszük, hogy minden egyes első kört elvesztettünk. Ami nagy hátrányunk volt nekünk ekkor, hogy abszolút semmilyen külföldi tapasztalatunk nem volt. Tehát nem játszottunk még külföldieket, abszolút, csak magyarokkal. És azért ez kint érezhető volt. A csoportmérkőzések során esetek ki? Igen, mert ugye kettő jutott tovább a legvégén szereplő első és második, akik megnyerték az egész tornát. Így itt Magyarországon a Counter-Strike közösségen belül eléggé divatos ez bizonyos vádnorlás. Hogy alakult a ti sorsotok? Amikor hazaértünk Koreából, akkor Kodiak és Pred kilépett a KO csapatból, és átment gyakorlatilag a rivális csapatba, a FOB-ba. Ekkor a KO ugye félig megszakadt, és a jelenleg akkoriban a Magyarországi szinten a harmadik helyen álló ESS nevű csapat és a KO így gyakorlatilag egyesült, és ebből lett egy új csapat, amit végül is Cealumnak hívtunk. És a következő EQ5-ön egy nagyon-nagyon erős felkészülés után, tehát benn voltunk egy kollégiumban egy hónapig egy 100 megabites hálón, folyamatosan gyakoroltunk, szerintem a mai napig az volt az egyik legerősebb magyar csapat, ami valaha is volt. Ez persze az én személyes véleményem. Annak ellenére, hogy az EQ5-ön a FOB 2-től szenvedtünk egy vereséget, és nem volt akkor még vigaszák, tehát egy vereség után mindenki csomagolhatott és mehetett haza. És gyakorlatilag nagy képűen lenéztük őket, és egyszerűen nem jött ki szerencsésen, ennyi, és egyszerűen elvesztettük. Mi lett a te további sorsod igazából itt a Counter-Strike-val? Ez igazából egy nagy törés volt nekem, mivel nagyon éreztem a csapatban, hogy tényleg jó, és külföldön is meg fogja állni a helyét. Ezek után visszavettem az aktív játékból, mint ilyenkor a szokás mindenkinél, és gyakorlatilag azóta már csak ilyen úgymond fun player vagyok, és már nem veszem annyira komolyan. Utána játszottam még egy pár csapatba, amit kiemelnék közülük az SBC, ami egy olyan csapat volt, ami tényleg ilyen nagyon barát és nagyon, nagyon jó hangulatban játszottunk, és viszonylag szép eredményeket is elértünk. Voltunk CPL Belgrádon, a Szolnoki Lanon, sok helyen, és utána, amikor annak vége lett, az azért lett vége, mert egyszerűen túl sok energiám mentem még így is erre, nőttem fel, és foglalkoztam a saját életemmel, hogy a jövőm alakuljon szépen. Itt a te saját életed is azért valamelyest összefügg a Counter-Strike-kal, már amennyiben te egy LAN-klubot üzemeltettél. Igen. De 99-ben alapítottam egy internet kávézót, amit most már eladtam. Ez a Mamutban volt, 5 évig volt meg, nagyon szerettük, rengeteg mai aktív profi játékos járt oda, akár kezdte ott, kapott kedvet a játékhoz, és csak hát ennek is már vége lett. Mi a véleményed a jelenlegi, mondjuk úgy ilyen internet kávézó LAN-klub kultúráról? Tehát mennyiben változott ez mondjuk 99-hez képest? Erre igazából nehéz választ adnom. Gyakorlatilag, amikor én csináltam a játékklubot, akkor volt kb. 2, így egész Magyarországon, tehát én nem is nagyon tudtam többről. Most annyiban változott talán, hogy nagyon sok kicsi van, és egy nagyról tudok, ami a régi Mamutban a mi kávézónk helyett van. Egy 80 gépes nagy kávézót húztak fel.
én véleményem szerint ez már így elveszti a hangulatát, a miénk azért volt jó, mert kicsi volt, családias, szerettük, az emberek is szerették, úgyhogy ez jó volt. Ez egyébként nem csak ugye a kávézókra, az internet kávézókra igaz, hogy vannak családiasabb, meg vannak kevésbé családias kávézók, hanem a nagyobb Counter-Strike rendezvényekre is. Ugye a GPS lanokat, azokat általában pont ugye a családias rendezvényekhez szokás sorolni. Nagyon jó hangulatban az emberek kiülnek, beszélgetnek, iszogatnak, keszegetnek, játszanak. Te most ott voltál a GPS 10. állomásán, mik voltak a benyomásai? Igen, volt szerencsém itt a GPS 10. alkalommal megrendezésre kerülő állomását meglátogatni. Nekem személy szerint nagyon-nagyon tetszett. Össze tudom hasonlítani akár külföldi versenyekkel is, mert voltam ugye Koreában, Párizsban, Németországban, voltam egy pár országban nagy rendezvényeken. Ami nagyon tetszett nekem a GPS-be, hogy olyan helyszínen tudtuk nézni az egész versenyt, ami egy ilyen színházterem, és annak az emelvényen voltak kirakva a 10 kompógép, előttük mindenki volt egy nagy tévé, egy plazma tévé, és hátul pedig egy hatalmas projektoron követhettük a meccset, és mindez persze most nagyon meleg volt, egy légkondis terem volt, ez kényelmes székekkel, nekem nagyon-nagyon tetszett. Mit gondolsz egyébként az ilyen rendezvények a jövőjéről? Tehát idén is lesz WCG, idén is lesznek további rendezvények. Hova fejlődhet ez az egész dolog? Hát igazából WCG, jól hallottam, most nem lesz idén Magyarországon. Azaz Counter-Strike nem lesz igazából WCG játékai között? Hát ezt eléggé sajnálom azért, mert szerintem a Counter-Strike-nak van a legnagyobb közössége. Persze én így gondolom, lehet, hogy nem így van szám szerint. Hogy hova fejlődhetnek ezek a lanok. Ez a szponzoroktól függ, és igazából talán a magyarok teljesítményén is, mert igazából lenne egy pár olyan csapatunk, aki külföldön igazán jó eredményeket tudna elérni, az a többi magyar csapatot is motiválná, és akkor talán a szponzorok is jobban ott állnak a csapatok mögött, és a lanok mögött egyben. Van egyébként most olyan csapat a palettának, akiknek különösen drukkolt, már csak azért is, mert hogy te magad ugye inaktívá váltál, tehát most is a GPS 10 sem vettél részt aktív játékosként. Igen, nem vettem részt, viszont több csapatnak is drukkoltam, ők persze régi barátaim, vagy régi klubban együtt játszottunk, vagy csapattársak voltunk. Az XDK-nak drukkoltam, meg a Porn Kingsnek. Mondtad, hogy kiknél drukkoltál, úgy általában a közösséget hogy látod jelenleg? Nagyon erős a vándorlás még mindig a magyar Counter-Strike-ban, de ez igazából majdnem hogy az egész világon jellemző. De amit én láttam, vagy tapasztaltam az, hogy nagyon sok új jó csapat, fiatalokból álló csapat van, ami jó. Viszont a régebbi játékosok, akik tényleg régen profi játékosok voltak, azok egy ilyen baráti közösségben összeálltak, és nem komoly cél érdekében, hanem csak ilyen fán-szerűen összeálltak, és elmentek, hogy élezzék ezt a lant. És ez talán nekem jobban tetszett. Akkor te is inkább a fan jellegét, a kevésbé profi cybersport jellegét szereted a Counter-Strike-nak? Amíg aktívan játszottam, és igazából profi szinten próbáltam űzni ezt a dolgot, addig én is persze mindenféleképpen az eredményre törekedtem, eredményorientált voltam, de amióta már inaktív vagyok, azért mindenféleképpen a játék szépségét játszom csak ezt a játékot. A mai napig is egyébként játszom vele, tehát így hébe-hóba elmegyek a barátaimmal játszok, és akkor ott már teljesen érvényesül az, hogy a játék szépsége, és nem az eredmény a cél. Hol lehet téged megtalálni általában? Inkább az interneten, vagy inkább kisebb LAN-klubokban? Hát az interneten gyakorlatilag abszolút nem játszom. Kisebb LAN-klubba szoktam járni, egy lakóhelyhez közeli klubba. Várható igazából tőled visszatérsz még bármilyen szinten a Counter-Strike közösségbe profi játékosként? Bármilyen szinten? Csak komolytalan szinten. Profi szinten soha. Még egy LAN-klub? Talán. Meglátjuk.